Öcsük van. Messzire futott Rikó, igaz? Messzire futott kiskutyám. Messzire szaladt. Arról fog érkezni. Nagyon szépek ezek a tuják. Tetszik, hogy nem egy farma színűek, hogy van más szín is benne. Nem olyan egyöntetű. Sokat nőtt már Rikó. 7 kg, 7,60. Múltkor lettem 5. Azt mondod, hát arra milyen nehéz? 5 kg. Hát már mérlegre 7,60. Ez így változik. Igen. Nekem a kiskutya 18 dekával született, és ma mértem 35-kor, 36. Képzeld el. Hát nőnek ezek nagyon. Hát akkor megduplázódott már. Nőnek ezek gyorsan. Ott a izéján arany. Ja, az a rongy az nagyon csipték. Gyertek! Rikó pedig nagyon szereti így a rongyot húzni. Csak úgy a jó, ha két, hogy másik régen is húzza. Persze. Gyertek! Ez társas játék a rongyhúzás. Rikó, betemetett a nagy kutya, mi? Betemetett a nagy kutya, igaz? Gyertek! Húzzátok ezt a rongyot erősen! Rikó az nem egy feladós típus, az ha egyszer rárabol a rongyra, az nem adja föl semmi áron. Néztem az interneten videókat, hogy Staffordok fölülnek 3 méter magasságra, elkapják a kötelet és csimpaszkodnak órákig rajta. Mondom, olyan hihetetlen lelkesek, hogy a picsába veszik rá magukat. Tehát mindenre meg lehet őket tanítani. Olyan akkorákat ugranak, ez a Stafford, van egy ugratási verseny, az autót, személyt elhozzák, úgy 5 ember ül benne. Ebből húzni, kifejezett 30 kg Stafford. Ford Focus-t 5 emberrel húzza, még ilyeneket. Iszony erő van bennük. Jó. Nagyon. Rikó is olyan elszánt, egy kicsi, de már olyan nagy lelkesedéssel húz bármit, amivel dolgozni kell, egyszerűen le nem lehet lőni. De ennek hiába mondod, hogy ne húzzon, azt ha egyszer elkezdi húzni, akkor az húzva van. Fölpörgeti magát, igen. Most azt gondolja, hogy el akarja venni tőle a Storm, és akkor semmi áron nem enged. Na, az ki van zárva. És csak... Az a Storm, adjál csak neki egy pofont? Nem. Adjál csak neki Storm. Bum, lefogás. Hát majd ha nem jön be, akkor majd jön a következő. Csak attól félek, hogy a következő méret már, ha visszaadja neki ezt a harapást, akkor ő megsérül. Mert tudod, az oké, hogy tudod, a nagy kutya nem harap, nem bántja, de hogyha ő harapja, akkor visszaharap. Tudod.
Csak nem azt mondom, csak az, hogy még túl pici. Tudod, túl pici, az visszaharap, tudod, ezért a csípéseké. Ezt nem akarom, hogy megharapja. Mert... Tudom. Mert Rico is, látod, még normálisan játszik, meg úgy jó az ő saját kis szintjén. Csak másképp van neki a játék, meg más a francián. És a francia nem harap vissza, de lehet, hogy az a bordói meg úgy oda csapna neki, hogy aztán... És az nem lenne jó. Mert még picik, ugye, hát ez még bébi. Tehát, hogyha mondjuk játszanának, mikor már Rico olyan 5 hónapos, mikor már nagy nyurga, jó kicsit megharapja, oké, azt akkor annyi. De hát most még ez csecsemő. Ez az Rico, megszerezte! Megszerezte! Nem tudom követni a kamerával.